kompakt, elektromos, ötletes és tele van energiával? Na ez a Firefly. És vártad te is a modell nevét, ugye? Hát mi is, de nincs. Ugyanis ez ennyi. Ez így ennyi. Ez ennyi. Ez a Firefly névre hallgató, kis elektromos Szent János bogár, ami tulajdonképpen olyan, mint a neve. Egy kicsi, elektromos, mégis kompakt és igen. városi elektromos kisautó, és a méreteit egyébként jól mutatja, hogy kőkevény 3 mm-rel lépi át a 4 méteres hosszúságot. Ha megmutatjuk oldalról, akkor igazából látszik is. És ha már itt vagyunk az oldalánál, akkor a másik szembetűnő, hogy nagyon kint vannak a szélén a kerekek. És így viszont hosszú a tengelytáv, mert 2615 mm, ami előrevetíti azt, hogy az utastér mégis tágas lesz, de ne rohanjunk ennyire előre. Nézzük meg még a hátulját. Hátulját, elejét is majd. Zsolti, mondj pár szót kérlek erről, itt, erről. Hátul ugyanaz a 3 kis kerek alakú lámpa egység található, mint elől. Szerinted csereszabatosak? Ez egy jó kérdés. Ezt meg kéne kérdezni az importőrtől. Igen. Ugyanez a műanyag betét van elől is. Ez egyébként a környezettudatosság miatt van, mert így kevesebb az előállítási költség. Nyilván. Egyébként bohókás az autó, most mindenféle hülyeséget félretéve. Én nagyon kíváncsi voltam rá, hogy milyen lesz, és azt kell mondanom, hogy kellemes meglepetés. Mert eleve ránézel, olyan fura, nem? De hogy egyébként ilyet nem látsz az utakon. Szemből nekem egy kicsit a vízipók, csodapók jut eszembe. Nem? Neki voltak ilyen kis szemei. Nem tudom. Az biztos, hogy egyedi, tehát hasonló formával nem igazán találkozunk. Hát mindig azt mondjuk, hogy olyan egyenautók vannak, nem? Erre nem lehet elmondani. Erre nem lehet ezt mondani. Egyébként, ha én ránézek, nekem az jut eszembe, hogy ez mi a fene. Igen. És egyébként, tehát hogy a hatótáv az ilyen 200 km körül van, azt mondják, viszont ez tényleg végre egy olyan elektromos autó, ami arra rendeltetett, mint az elektromos autók. Nem? Városba rohangálós, kicsi, 200 kilométeres hatótávval elvileg bőven elég. Te mész egy nap többet, mint 200 kilométer a városon belül? Nem nagyon. Könnyű vele parkolni, könnyű vele manőverezni. És egyébként egy 143 lóerő? 143 lóerő, 200 Nm maximális nyomatékkal, és hátsó keréken, szóval még lehet vele játszani is egy kicsit. Felpattintod az elejét? Nézzük meg. Ha már itt vagyunk, nézzük meg, hogy mennyire is kompakt az a kompakt méret, ugyanis mivel elektromos platform, ezért található benne Frank. Tadám! Ez egy 92 literes pakolórekesz itt az autó orrában, ahol egy csomó mindent el lehet rejteni, például töltőkábelt, elsősegélycsomagot, láthatósági mellényt, és egy csomó mindent, és ami meglepő, hogy ebbe azért van anyag, és van teleszkóp, és van benne szigetelés is. A hátsó ajtót itt lehet kinyitni, megmutatod közelről, légy szíves a nézőknek, hogy hova rejtették el. Egyébként van rajta piktogram a gyengébbek kedvéért, csak egyébként nem keresnéd a hátsó ablaktörlőnél. Először mi is kerestük, hogy hol van a nyitógomb. De megtaláltuk. Ez a lényeg. A hátsó csomagtartó 330 liter körülbelül, a hátsó ülések ledöntésével pedig rengeteg teret nyerünk, ugyanis tényleg kompakt az autó, de nézzük meg a belsejét, mert egyébként sokkal igényesebb, mint amire először számítottam. Nézzük meg. Kezdjük hátul. Olyan, mintha egy szép, igényes nappaliba tévednénk, nem? Szép, világos. Próbálj már meg beülni hátra. A jobb belső ülésen én ültem, nézzük meg, hogy beférsz-e mögém. Előszeretettel szivatunk téged, mert magas vagy, és igen, ez egy jó... 186 centi, a fejnek bőven van hely, a térdem előtt még van hely, és amúgy kényelmesen ülök. Elég hosszú az ülőlap.
Kényelmes. De nézzük meg elől. És elől tényleg megérkezünk a Luxi nappaliba. Meglepően egyébként minden iróniát félretéve, teljesen igényesek az anyagok, szerintem tök jó az anyaghasználat. És szerinted mit rejt a jobb belső ülés ülőlapja? Hát ha már így kérdezed, akkor nem szivacsot. Tadám. Ott is van tároló. Ez nagyon kemény. Tényleg praktikus ez a kis autó azért. Hol van még tárolórekesz? Keressünk. Van egy pár. Megnézzük az infotainmentet, beülsz előre? De tényleg egyébként az anyagminőség az sokkal jobb, mint amire elsőre számítottam. Nagyon kíváncsi voltam az autóra, mondjuk én minden autóra ezt mondom, hogy kíváncsi vagyok rá, de erre tényleg. Mert nem tudtam, hogy mire számítsunk. Semmilyen előéletünk nincsen magával a márkával se, meg így ezzel az autóval se, de egy csomó olyan kis városi okosság van benne, ami szerethetővé teszi az autót. És itt belül abszolút egy letisztult, minimál dizájnos, középre helyezték ugye az infotainmentet, ami egy különálló kis monitor. Az egy 13,2 szolos érintőképernyő tulajdonképpen, egy normál tablet méret. Irányváltó itt kapott helyet, a kormány mögött ott van a műszeregység. Kínai márkáknál egyébként láttunk már ilyet, illetve ehhez hasonló megoldásokat. Szerintem teljesen jó, rendben van. És a kormányról mi a véleményed? A fogásról, a méretéről? Érdekes, hogy egy kicsit ilyen kis téglalap-szerű kormány van. Kicsit olyan, mint a PlayStation-nek a joystickja. Egy picit igen. De meg lehet gyorsan szokni. Indulás előtt megnyomogatjuk egy kicsit ezt Nézzük a csodát. Nézzük meg, hogy mit tud. A furcsaság a leginkább nekem az volt, hogy vezeték nélkül az Apple CarPlay tudja, viszont az Android Autót nem. Ha nem csaltak a próbák. Egyébként az egész rendszer ilyen kis játékos piktogramokkal van ellátva, és van személyasszisztens is benne, nagyon kis cuki. Ez ugye az alapfelszereltség, hogyha minden igaz, viszont kb. Minden benne van, ami kell, mert van kormányfűtésünk, van ülésfűtésünk, tényleg jó az anyagminőség. És milyen hangrendszer van benne? Egy 14 hangszórós 7.1-es Dolby Atmos hangrendszer van benne, ami egyébként egész jól szól. Megyünk? Nézzük meg. Nézzük. Ha már kompakt és ha már városi, tippeld meg, Zsolti, légy szíves, hogy mennyi a fordulóköre ennek a kis cukiságfaktornak? Hát nagyon jól fordul. Én olyan 10 méter alattira tippelek. Hát Jól akkor tippelek? menjél és vegyél lottót, ugyanis 9,4 méter a fordulóköre, ami szerintem nagyon jó, és nem csak ebben a kategóriában, hanem úgy unblock, ugyanis szerintem nem nagyon volt tesztautó nálunk, idén legalábbis biztos, hogy nem. Nem, mert a többségnek 10 méter fölött szokott lenni. Így van. És ezzel pedig nagyon jól lehet érezni, hogy jó ez az adat. És ez főleg ugye városi közlekedésnél lehet előny. Így van, hát manőverezhetőség tekintetében világbajnok az autó, ugyanis nagyon kint vannak a szélén a kerekek, ennek köszönhetően tényleg jól fordul, és nézzük, van alatt a futómű. Van. Most jöttünk fölfelé, picit hepeupás volt az út, és teljesen puha, tehát nem egy feszes futómű van alatta, de kényelmes. Hát kell is a városi kátyús utakon. De ez az autó, ez pontosan városba lett kitalálva. És el is hiszed róla, hogy a városba. Mondjuk, szerinted Olaszországban mekkora létjogosultsága lehet ennek? Ugye ott inkább a Fiatot és az egyéb hasonló kis autókat részesítik előnybe. El tudnád képzelni egy pár éven belül egy Firefly
márka vagy egy Firefly modell, mint ez veszi át ott az uralmat? Szerintem van rá esély, csak egy jó árat kell, hogy kitaláljanak rá. Hát, most rátapintottál Ugye? a lényegre. Hát akkor mondom. A tesztautónknak a vételára, konkrétan ez a konfiguráció, ez 12,4 millió forint. Aha. Ez nem volt annyira meggyőző. Mi volt ez az aha? Sok vagy kevés? Szerintem reálisan sok. Hát figyelj, azért az a baj, hogy a jelenlegi, vagy nem baj, hogy a jelenlegi piacon azt kell, hogy mondjam, hogy nagyjából reális az ára. Nyilván az állami támogatással ugye jobb lenne, de mivel hogy az december 31-től már nincsen, így ennyi a tényleges ára. Állami támogatással azért a 8,5 millió közeli vételár az nyilván barátságosabb, de én úgy gondolom, hogy reális ez az ár. Milyen jó gyorsul. És nem is sportba vagy, hanem ilyen takarékos üzemmódba. Kifejezetten kellemes benne utazni. Tényleg jók az ülések, ilyen kanapészerű, nem? Hogy Igen, meg egybe mozog mint ez egy is, nappaliba ülnél egy ilyen kényelmes fotelbe. Igen. Ez volt a Firefly, hamarosan jön az írásos teszt róla. És iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, kövessetek minket Facebookon, Instagramon és a TikTokon is. Sziasztok! Sziasztok!